Dobrý deň, milí diváci, vítam vás pri obrazovkách. Jó napot kívánok, kedves nézőink! Köszöntöm Önöket a képernyők előtt! Dňa 27. marca sa konalo 29. riadne zasadnutie obecného zastupiteľstva. Program bol nasledovný. Otvorenie, kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva, interpelácia poslancov, úprava platu hlavného kontrolóra obce, úprava platu starostu obce, žiadosť o finančnú podporu Betlen Gábor Alop, žiadosť o finančnú podporu na projekt zníženie energetickej náročnosti kultúrneho domu v obci Iža rekonštrukciou spoločenskej sály, valné zhromaždenie akcionárov Prima Banka Slovensko akciová spoločnosť, Bábkové divadlo Oranjkert, upozornenie prokurátora, žiadosť o opravu, respektíve výmenu expanznej nádrže Základná škola Károja Dömaho, zmluva so spoločnosťou Hydrogen Slovakia SRO, diskusia a záver. Március 27-én tartotta a helyi önkormányzat 29. rendesülését, melynek menete a következő volt. Megnyitó, az önkormányzati határozatok teljesítésének ellenőrzése, a képviselők interpellációi, a község főellenőre fizetésének módosítása, a község polgármestere fizetésének módosítása, kérelem pénzügyi támogatásra Betlen Gábor alap, az Izsai Kultúrház energiaköltségeinek csökkentése a nagy terem felújítása által projektre kérelmezett pénzügyi támogatás, Prima Banka Slovensko részvényeseinek közgyűlése, Aranykert Báb Színház, ügyészi figyelmeztetés, kérelem tágulási tartály javítására, illetve cseréjére Döme Károly Alapiskola, szerződés Hidrogén Szlovákia SRO, vita és zárszó. Starosta obce István Domin zahájil zasadnutie a konštatoval, že počet prítomných poslancov je 9, to je zastupiteľstvo je uznášania schopné. Az ülést falunk polgármestere Domin István nyitotta meg, aki konstatálta, hogy a jelenlévő képviselők száma 9, tehát az önkormányzat határozat képes. Na zasadnutí bol prítomný aj pán József Vajas, konateľ spoločnosti Rekorecykling, aby mohol predložiť správu o súčasnom dianí v spoločnosti. Az ülésen részt vett Vajas József, a Rekorecykling társaság ügyvezető igazgatója, hogy beszámolhasson a cégben történtekről. Zástupkyňa starostu obce Zakarová ako predsednička ekonomickej komisie predložila návrh na úpravu platu hlavného kontrolóra obce a taktiež starostu obce. Zakar alpolgármesternő, mint a gazdasági bizottság elnöke benyújtotta javaslatát a község főellenőrének és falunk polgármestere fizetésének módosítására. Po kontrole plnenia uznesení poslanec Šipoš predložil návrh na zmenu komisie verejného poriadku. Na miesto Františka Nagya bol navrhnutý Ladislav Šimko. A határozatok teljesítésének ellenőrzése után került sor a képviselők interpellációjára, melynek során Sipos képviselő javaslatot nyújtott be a Közbiztonsági Bizottság tagjainak változtatására, Nagy Ferenc helyett Simko László lett javasolva. Poslankyňa Vicianová tlmočila sťažnosti obyvateľov, že pri kontajneroch preseparovaný zber je množstvo rozbitého skla. Poukazovala aj na zlý stav parkoviska pri obecnom úrade. Vicianová képviselőnő lakosok panaszát tolmácsolta, mely szerint a válogatott hulladéktárolók közelében sok az üvegszilánk, valamint rámutatott a községi hivatal melletti parkoló rossz állapotára. Poslankyňa Bulajčíková navrhla upraviť cestovný poriadok vyvesený na autobusových zastávkach, aby boli chránené od poveternostných vplyvov. Bulajcsik képviselőnő javasolta az autóbusz megállókban kihelyezett buszmenetrendet oly módon megoldani, hogy az védve legyen az időjárás viszontagságai ellen. Bola vypracovaná žiadosť o finančnú podporu na obnovu pamätníka prvej svetovej vojny. Rozpočet podľa návrhu akademického sochára činí 6500 eur.
Kidolgozásra került egy kérvény az első világháborús emlékmű felújításának anyagi támogatására. Ennek költségvetése a szobrászművész szerint 6500 eurót tenne ki. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje plat hlavného kontrolóra obce vo výške 310 eur s účinnosťou od 1. apríla 2017. Ďalej schvaľuje zvýšenie minimálneho platu starostu obce Iža o 25%, taktiež s účinnosťou od 1. apríla. Az önkormányzat jóváhagyja a főellenőr fizetésének módosítását április 1-i hatállyal 310 euró összegben. Továbbá jóváhagyja a polgármester minimális fizetésének emelését 25%-kal, szintén április 1-i hatállyal. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje pridelenie dotácie podľa návrhu ekonomickej komisie nasledovne. Dobrovoľný hasičský zbor vo výške 1000 eur, miestny spolok Slovenského červeného kríža 400 eur, obecný športový klub 8900 eur, hornozemský, husársky a tradície zachovávajúci spolok 1000 eur. Az önkormányzat jóváhagyta a gazdasági bizottság javaslata szerint a következő támogatásokat. Önkéntes tűzoltótestület 1000 euró, a Szlovák Vöröskereszt helyi szervezete 400 euró, a Községi Sportklub 8900 euró, a Felvidéki Huszár és Hagyományőrző Egyesület 1000 euró. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje, aby jeden diskusný príspevok trval maximálne 3 minúty. Az önkormányzat továbbá jóvá hagyta, hogy a vitában egy felszólalás maximum 3 percig tarthat. Dňa 24. marca sa v galérii obecného domu konala výročná členská schôdza Spolku Ižanskej mládeže. Március 24-én tartotta az Izsai Fiatalok Egyesülete évzáró taggyűlését a Faluház galériájában. Sétálni meg franka, a búzamezőbe, pillangós kapucsba, hófehér kötőbe, dalolgatva ballag, egyesek. V úvode si prítomní mohli vypočuť recitáciu Panny Monc. A bevezetőben Monc Panny szavalatát hallhatták a jelenlévők. Ügyőnek is szépen terigó fanádban. Légy a legyezője, lapulevele, fecske farkó pirre, röpülj versenyt vele. Földjétek be zsájjel dús leveletekkel, szerint széki füvet, csillagfejetekkel. Ha a dőlő úton szegényke kifárad, Tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit az ifjúsági csapatok. Hostí a prítomných privítala Katalin Dudás, následne každého oboznámila s programovými bodmi. A vendégeket és a jelenlévőket Dudás Katalin köszöntötte, majd ismertette a gyűlés menetét. Engedjék meg, hogy az ifjúsági csomagok évzáró gyűlésén tisztelettel köszöntsem mindnyájukat, és beszámoljak önöknek szervezetünk tevékenységéről a 2016-os év esztendőben. O činnosti spolku v roku 2016 referovala predsednička Helena Kurinová. Hovorila, že spolok má 62 členov, ktorí sa zúčastňujú na podujatiach v obci. Na konci svojho príhovoru poďakovala obci a obecnému zastupiteľstvu za pomoc. A szervezet 2016-os évi tevékenységéről a szervezet elnöke Kurina Ilona számolt be, aki elmondta, hogy 62 tagot számlálnak, akik részt vesznek a falu rendezvényein. Beszéde végén megköszönte a falu és az önkormányzat támogatását. Amire nagyon büszkék vagyunk, a tavaly májusban megrendezett szépség délután és divatbemutató, ami kicsik és nagyok kedvence volt. Nagy örömünkre teltházas rendezvényt sikerült összehoznunk, és egyben olyan meghívott vállalkozó vendégeink mutatták a termékeinket, akik újszerű dolgokat ismertettek meg. Köszönöm szépen a meghívást erre a mai évzáró gyűlésre. Mindig örülök, hogyha itt lehetek önök között.
V diskusii starosta obce Ištván Domín vyslovil nádej, že túto organizáciu Čemadoku mladých sa podarí zlúčiť s miestnou organizáciou Čemadoku, ku ktorej prisľúbil podporu aj zo strany obecného zastupiteľstva. Na záver poďakoval organizácii za celoročnú prácu. A vitában Domin István polgármester reményét fejezte ki, hogy az ifjú csemadokként is szereplő szervezetet sikerül összevonni a csemadok helyi szervezetével, melyhez biztosítja a támogatást az önkormányzat részéről is. Végezetül megköszönte a szervezet egész évi munkáját. Katalin Dudás poďakovala za podporu, ktorú spolok poskytol základnej škole. Dudás Katalin megköszönte azt a támogatást, amit a szervezet nyújtott az iskolának. És aki eljött, annak még így kell. Köszönöm, mert szeretném megköszönni a munkátokat, azt, hogy dolgoztok, meg kitartotok. Ez nagyon fontos, meg azt, hogy mindig lehet számítani. V diskusii sa ujal slova aj okresný predseda Čemadoku Attila Pető, ktorý poďakoval organizácii za aktívnu činnosť, ako aj za podporu zo strany starostu obce. A vitában felszólalt még Pető Attila, a Csemadok járási elnöke, aki megköszönte a szervezet tevékenységét és a polgármester támogatását. Vyzdvihol, že je potrebná súdržnosť, je nutné dať bokom konflikty, pretože Čemadok, jej organizácia nezávislá od politických strán a funguje len pre maďarskú kultúru a jej komunitu. Kiemelte, hogy összefogásra van szükség, félre kell tenni az ellentéteket, hiszen a Csemadok pártoktól független szervezet, mely csak a magyar kultúráért és a közösségért működik. Prihovorila sa aj Júlia Bulajčíková, ktorá súrila zapojenie mladých do riadenia organizácie. Felszólalt még Bulajčík Júlia is, aki a fiatalság bevonását sürgette a szervezet vezetésébe. Ezt érjétek el, hogy legyen egy rendes választás, ahol a fiatalok mind ott lesznek, mert itt is többen vannak. Konkrétan mind a két fiam sem adoktak. Én úgy érzem, hogy én is egy funkciót betöltöttem, és úgy gondolom, hogy elég jól is. Gizela Šamšonová hovorila, že aj ona odovzdala funkciu mladým a kde môže pomáha im. Následne si prítomní mohli od nej vypočuť recitáciu. Őt követte Šamson Gizella, aki elmondta, hogy ő is átadta a stafétát a fiataloknak, és ahol tud, segíti őket. Majd elszavalta Arany János Velszivárdok című versét. Ez már irányomból irány léptet fakolóvám. Hadd látom, úgy mond, mennyit ér a Velszi tartom. Van amúgy folyó és földje jó, legelőjén fűkönér, használt el megöntőjét a pártos honvivér. S a nép az Isten adta nép, ha oly boldog-e rajt, mint akaros, mint a barom melyet igába hajt. Persség, valóban koronád legszebb gyémánt a versz. Földet folyót legelni jó, hegyvölgyed benne lesz. S a nép az Isten adta nép, oly boldog rajt a szél, kunyhói mind hallgatva, mint meg annyi sír. Edvard király, angol király léptek fakolóván, körötte csend, amerre ment, és néma tartomány. Mongomeria várura, hol aznap eske szállt, Mongomeria várura, vendégli a királyt. Valak és halcs, mi jófajak, szemszájnak ingerek, sürgő csoport szászolva hord, hogy nézni is terek. S mind, amiket e szép sziget, étert, ital terem, s mind, ami volt pezsegve ford túl messzi tengere. Ti urak, ti urak, hát senki sem pocint értem pohárt. Ti urak, ti urak, ti versz edet, hát ne éljen Edvárt. Valat is halacs, mi az ég alatt, szemszájnak kellemes. Azt látok én, de ördög itt belül minden nemes. Ti urak, hitvány edet, ne éljen Edvárt. Hol van ki zengetek tején, elő egy verszibárt. De túl zenén, túl sípon dobon, riadó kürtön át, 500 életét hangosan, a vértanú talált. Azt hiszem, hogy
Miestna organizácia Čemadoku usporiadala vo veľkej sále kultúrneho domu výročnú členskú schôdzu dňa 26. marca. A Čemadok helyi szervezete március 26-án tartotta évzárótag gyűlését a Kultúrház nagytermében. Engedjék meg, hogy mindenkinek kellemes és szép vasárnap délután, késő estét kívánja, illetve nem késő korai estét kívánja. Hosti a prítomných privítala Mária Tóth-Kuruc, zároveň každého oboznámila s programovými bodmi. A vendégeket és a jelenlévőket Tóth Kuruc Mária köszöntötte, majd ismertette a programpontokat. A Csimadó 2016-ban végzett tevékenységéről szóló elnöki beszámoló, pénztári beszámoló, munkatervi javaslat 2017-es esztendőre, vita, határozati javaslatok és frissítő. Arany János, nemzetőr dal. Süvegemet nemzeti szín rózsa, fajkamon, édes babám csókja. Ne félj, babám, nem megyek világon, nemzetemnek vagy. Následne František Csókás recitoval prítomným. Ezt követően Csókás Ferenc szavalatát hallhatták a jelenlévők. Szülő vagy. Te szép Magyarország, hogy ne lenné, volt igaz hozzád. Nem is adtam a lelkemet bérbe. Négy rajzák úgyse sokat élnek. Vannak-e még 5-6 rajzárom? Azt is, ha kell, hazának ajánlom. Fölnyergelem szürke paripámat, fegyveremre senki sem tart ciámot, senki sem igaz keresményem. Azt vegye hát el valaki tőlem. Olyan morsan lábom se billentem, hogy az bántson, aki nem bánt engem. De a szabadságért, ha egy ízni, talpon állok, mint halálig vívi. Predsedníčka overovateľov mandátu Alžbeta Cekulová hovorila, že počet členov organizácie je 116, z ktorých bolo prítomných len 31, preto schôdza nebola uznášania schopná. A mandátumvizsgáló bizottság elnöke Cekul Erzsébet elmondta, hogy a szervezet taglétszáma 116, melyből 31-en voltak jelen, ezért a gyűlés nem volt határozatképes. O činnostiach v uplynulom roku informovala predsedníčka organizácie Elvíra Ižáková. V úvode svojho príhovoru poprosila prítomných za minútku ticha na počesť zosnulých členov. A szervezet elmúlt évi tevékenységét Izsák Elvíra ismertette, de előtte egy perc néma csendet kért az elhunytak társak tiszteletére. Azoknak, akik az évi folyamán eltávoztak sorainkból. Molnár Irénke, Maszlár Gizella, Izsák Vilmos, Dorosz Pál, Frankó Pál. Mai ünnepi taggyűlésünkön szeretnék számot adni önöknek a 2016-os évi tevékenységünkre. Ako hovorila, v uplynulom roku sa aktívne zúčastňovali spoločenského života obce a pomáhali obecnému zastupiteľstvu pri prípravách rôznych akcií. V budúcnosti by chceli dosiahnuť, aby medzi ľuďmi nevládla nenávisť, ale vzájomná spolupráca. Nakoniec poďakovala obecnému zastupiteľstvu a sponzorom za podporu. Mint elmondta, az elmúlt évben aktívan részt vállaltak a község közösségi életében, és segítették az önkormányzat munkáját. A jövőben szeretnék elérni, hogy az emberek között ne a széthúzás és a gyűlölködés uralkodjék, hanem az összefogás a közös ügyért. Végezetül megköszönte az önkormányzat és a szponzorok támogatását. Köszönöm a figyelmet!
belép oldalt. O stave pokladne informovala Alžbeta Cekulová. A pénztár jelenlegi állásáról Cekul Erzsébet számolt be. Euró. A községi hivatal részéről a dotáció 327,95 €. Tisztelt csapadoktorok, engedjék meg, hogy felolvassam önöket a 2017-es év. Pracovný plán na rok 2017 prečítala Anna Sipos. A 2017-es évre szóló munkatervet Sipos Anna ismertette. Osztottak szét a Gyöngyös Fokrita tagjainak. Január 6-án Kisgyöngyös fellépése a Komáromi stadionban. Köszönöm szépen a szót, addig is, amíg átgondolják, hogy mit szeretnék még a vitában felhozni. Pár mondattal én is üdvözölném a csapatok helyi szervezetének az évzáró gyűlését. V diskusii sa ujal slova aj starosta obce István Domín, ktorý ľutoval, že na schôdzi bolo prítomných len málo členov. Navrhol, aby predsedovia organizácií riešili medzi sebou konflikty a aby navzájom spolupracovali. A vitában felszólalt falunk polgármestere Domín István, aki sajnálatát fejezte ki, hogy ilyen kevesen jöttek el a gyűlésre. Javasolta, hogy a szervezetek vezetői tisztázzák egymás között az ellentéteket, és működjenek együtt, közösen a célért. Kívánom neki, hogy jó erőben, egészségben tudjunk a következő évben is együttműködni az önkormányzat részéről, a kulturális szervezetek részéről. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Szép napot kívánok mindenkinek! Okresný predseda Čemadoku Attila Pető blahoželal organizácii za aktívnu činnosť a taktiež pobádal vedenie k spolupráci. Pető Attila, a Csemadoki járási elnöke, gratulált a szervezet előző évi munkájához, és szintén összefogásra buzdította a vezetőséget. Köszönjük szépen azt, hogy dolgoztok, és köszönjük szépen, hogy számíthatunk rátok. És köszönjük szépen, hogy önök pedig kitartanak egymás mellett, és kitartanak a csapatok mellett. Van egy ilyen határozott javaslat, hogy a kitelepítések és a deportálások 70. évfordulóján... Ďalej sa prihovorila aj Mária Tóth-Kuruc, ktorá hovorila, že pri deportácii z roku 1947 koľko rodín presťahovali z Izse. A vitában még felszólalt Tóth-Kuruc Mária is, aki elmondta, hogy az 1947-es kitelepítések idején hány családot deportáltak Izsáról. A 70. évfordulója konkrétan, és a deportálások is folytatódtak 47-ben. Na záver nechýbalo občerstvenie. A gyűlés végén frissítőt szolgáltak fel a jelenlévőknek. Marca 23. boli v miestnej základnej škole predstavené diela spisovateľa Sándora Gála. Március 23-án Gál Sándor író művei kerültek bemutatásra a Dömekárai alapiskolában. Spisovateľ je rodákom z obce Búč. Jeho životnú púť predstavila Katalin Molnár, predsedníčka organizácie Čemadoku v Búči. Ako hovorila, Sándor Gál sa z dôvodu choroby nemohol zúčastniť na prezentácii, ale s veľkou láskou venuje školákom na čítanie svoje diela. A búči születésű író, költő és publicista műveit és életútját Molnár Katalin, a Búcsi Csemadok helyi szervezetének elnöke mutatta be. Mint elmondta, Gál Sándor betegsége folytán nem tudott részt venni ezen a bemutatón, de nagy szeretettel ajánlotta műveit az iskola diákjainak. Ako Katalin Molnár uviedla, v dielach Sándora Gála sa odzrkadľuje poznanie a láska k prírode, poľovníctvo, viazanosť k domovine, láska k materinskej reči a expozícia sedliackej kultúry.
Ahogy Molnár Katalin elmondta, Gál Sándor műveiben visszatükröződik a természetismeret, a természet szeretet, a vadász szenvedély, kötődés a szülőföldhöz, az anyanyelv szeretete és a paraszti kultúra megörökítése. Spisovateľ bol počas svojho života mnohokrát ocenený. Napríklad v roku 2009 získal aj Pulitzerovú cenu. Az író élete során számos kitüntetésben és elismerésben részesült. 2009-ben megkapta a Pulitzer emlékdíjat is. Diela boli predstavené aj v poobednejších hodinách členom miestnej organizácie Čemadoku, kde Mária Todkuruc vítala predsedníčku. A bemutató délután megismétlődött a Csemadok tagok között is, ahol Todkuruc Mária fogadta az elnöknőt. Cieľom tejto prezentácie bolo oboznámenie čitateľov s dielami Sándora Gála, ktoré si záujemcovia mohli aj zakúpiť. A bemutató célja Gál Sándor műveinek népszerűsítése volt, melynek során egyes műveit meg is lehetett vásárolni. Apríla sa vo Veľkej sále kultúrneho domu konala akcia pod názvom Očakávanie jary,
ktorú usporiadala kultúrna komisia pri miestnej samospráve. Április 9-én tavaszköszöntő címmel került sor arra a rendezvényre, melyet az önkormányzat kulturális bizottsága szervezett. Szeretettel köszöntünk mindenkit a mai vasárnap délután tavaszköszöntő. Engedjék meg, üdvözölj a polgármester elnök urat. Účastníkov vítala poslankyňa Klaudia Bulajčíková. Zároveň aj starosta obce Istán Domín vyjadril svoju vďaku za usporiadanie tejto akcie. A résztvevőket Bulajcsik Klaudia képviselőnő köszöntötte, majd falunk polgármestere Domin István is örömét fejezte ki, hogy létrejött ez a rendezvény. És hát kívánok mindenkinek nagyon kellemes délután, valami kellemes húsvéti ünnepeket ezzel alá itt tavasz köszöntővel, és hát akkor ezen megnyitjuk a mai rendezvényt. Žiaci miestnej základnej školy predstavili malý kultúrny program. A Döme Károly alapiskola diákjai kis kultúrműsort adtak elő. Szeretsz, kérdezte Védigó, szeretlek szólnak, akkor hát szebb lesz a világ, szebb és boldog. 1, 2, 3, 4, befisodjuk el valamit, elég, ha tudom én, tavasz elé futok én. 1, 2, 3, 4, te is. Nuszi, hová mész? Se erdőbe, se lépre, az itt tavasz elébe. 1, 2, 3, 4, te kis madár vigalé. Olyan szép dalolja, szemléljön a tavasznak. Fölű végén fehér kis ház, fecske madár, gyere oda. Százszor teszed, majd meglátod, itt a legszebb palota. Ott lakik az édesanyám, de szeretném én már látni. Ablakában 3 cserép, 3 bokor muskát ki. Én Istenem áldod a kezed, tartsd azon a kis házon. Eres szalad villás parkú, vidám fecsket a gázon. Csókolgassa a földelét, zöld leveles akácba. Ablakában nyiladozzék a muskát virága. Virul a föld ábrázatja, a jó Isten megmutatja, néked ember, hogy szeret, adnám újra kenyeret. Uskán Terzsébet 3 cipőről, Sándor József Benedek, Bolsonaro meleget, mintán bukott hátizsány, jönnek hegyenből vinász, elő Sándor billet ballag, a nyomában József baktat, hátul susok Benedek, cipelik a meleget. Sándor viszi a mezőre, József viszi az erdőbe, a megmaradt meleget tóba szúrja Benedek. Harmatába. Napfény az ebédet,
szellős rovatnak, így élsz vidáman, éneke tavasznak. Böszörményi Ilona tavaszi beszentő, lehúlt a jéggyűrincs, sejmet bont a banka, tár tavaszi szépen beszélgetett szanka. Csengett sincs hóvirág, levél hazáidból, levényes javasznak, csillogál a bolygón. Viola késelyen, az ég takarója. Zöld récskalát lassan, közgetett gólya. Ezüstükrű a tó, nem kiszírtek tombó, köszöntett friss tavasz, rugyán bimbót vontó. Móra Ferenc fecske hívogató, mindjárt szalakó fecske madár, jaj, de régen várunk, kis kiból a szép hív, szép virág, kinyílott már várunk. Fátyol szányú méhecské, zúgadon veszállna, cifra repké, kék legyecské, ide-oda járnak. Rózsa, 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 mitogatja kelhét, itt a tavasz, lessük, várjuk a csicsergő fecskét. Časti deti so svojimi rodičmi si mohli pozrieť bábkové divadlo Aranykert, ktoré zožalo veľký úspech. A továbbiakban a gyerekek és szüleik az Aranykert bábszínház báb előadását láthatták, mely nagy tetszést aratott a gyerekek körében. Na ugyanaz leszheted? Várhatod, hogy mikor jön?
akarom, és én a testvérem. Sikka mamát keresem. Nem látok véletlenül. Ja, te a másik manó vagy. Olyan egyformát tartok. Pár kopret kultúrnym domom organizátori ukryli približne 100 vajec, ktoré museli deti nájsť. Kto ich našiel najviac, bol odmenený malým darčekom. A szervezők a kultúrház előtti parkban mintegy 100 darab tojást rejtettek el különböző helyekre, amit a gyerekeknek kellett megtalálniuk. Aki a legtöbb tojást gyűjtötte, ajándékban részesült. Deti mohli vyrábať rôzne veľkonočné ozdobné predmety pomocou pani učiteliek. Nechýbalo ani hladkanie zajačikov či maľovanie na tvár. A továbbiakban a gyerekek kézműves foglalkozásokon vehettek részt, ahol az iskola pedagógusai segítségével különféle húsvéti díszeket készíthettek. Volt még nyuszi simogató és arcfestés is.
samozrejme mysleli aj na občerstvenie, boli zákusky, szendvicse, čaj. Természetesen gondoskodtak a szervezők frissítőkről is, süteményről, üdítőről, teáról és szendvicsekről. Ďakujeme za vašu pozornosť, prajme vám príjemný zvyšok dnešného večera a s novým programom sa stretneme 7. mája. Dovidenia. Kedves nézőink, köszönjük szíves figyelmüket, köszönjük, hogy ismét velünk tartottak. Új adással május 7-én találkozunk majd. A viszontlátásra!